Sziasztok! Én Mr. Zoltánusz vagyok, és ez a kérdezfelelek második része. Na, nem is húzom tovább az időt, kezdjük. Megint 5 kérdést fogok megválaszolni. Az első, szeretsz videózni? Én szeretek videózni, de megvágni és feltölteni nem. Egy ilyen videónál, ilyen kérdezfelelek videónál nem kell sokat vágni, de egy olyan rendes, amikor rendes kamerával veszed meg minden, és olyan fél órás, akkor már igen, akkor már sok időbe telik. Persze, ha nem vágsz bele semmit, és hagyod úgy, ahogy van, akkor sokkal kevesebb idő, de megvágva sokkal jobb. Na, ki a példaképed? Nekem nincs példaképem. Vannak videósok, akikre felnézek azért, mert azért tényleg jól megvágják a videót, mert tényleg jó. De nincs példaképem úgy rendszeresen. Na. Szereted a pónis meséket? Most, igen, főleg a My Little Pony, vagy mi az. Ja, az nagyon szép mese, nagyon jó. Nagyon jókat álmodok. Igazából nem nézem a pónis meséket. Megint igazából, mert nem tudom, az előző videóból is így mondom, hogy igazából egyfolytában szóismétlés. Bocsánat, hogy ez még engem is irritált, hogy én egyfolytában, hogy igazából. Na, következő kérdés. Mi a kedvenc játékod Xbox-ra? Xbox-ra a kedvenc játékom az Assassin's Creed 4, meg azt hiszem még a GTA 5. Így körülbelül ez a 2. Na, és elérkeztünk az utolsó kérdésre. Az utolsó kérdés az mindig hülyeség, mert itt is az van, hogy szeretsz iskolába járni. Szerintem a földön nincsen, aki szeretne iskolába járni, vagy szeret iskolába járni. Persze a normálisak. A normálatlanok meg persze szeretnek járni iskolába, de nem tudom miért. Igazából mi jó az iskolában? Ezt nem értem. Igazából szerintem most is vége a videónak, mert megvolt az 5 kérdés, remélem tetszett. Ha tetszett, iratkozz fel. Sziasztok!